3, 4. Az van neki, egy nagy főgyökér még mindig le. Ezt megtalálod, rá kell hajítani párat. Hello, hát ilyen fürtök vannak ezeken. Hagyjuk már ezt. Vegyes is. Hát meg ez a bakművelés. Hát ez egy gyalázat ezt csinálni. Minden évben megcsináltam ezt a részt. Ne jöjjön át annyira peronoszpóra meg ilyesmi. Ez olyan, nem is tudom, 300-400 tőke. Gyűlöltem. Eltakarítom innen. Karácsony másnapja, 26-a van, december 26-a. 2 hónap köd után íme kisütött a nap. Én itt már elkezdtem a hátsó részt kiírtani, de ma előszedtem a benzinmotoros fűkaszát, és gondolom a szomszédok, hogyha hallották, hogy ez az elmebeteg karácsonykor mit fűkaszázik, na hát ezt a dzsumbújt én itt, ami ez a szálas fű, ezt itt kicsit megpróbáltam legyakni, és most kiszedek egy pár tőkét. Ismét kisütött a nap. Ezt a izét meg összegerebjézem, mert ezt a tyúkoknak beszoktam tenni télen az ilyet, hogy nem merüljünk el a mocsárba, meg ők sem, szeretik átturkálni. Na, január 3-a van. Ez egy pár napos szórakázással jutottam el. Addig, hogy egy látható ez a kipucolt rész. Most szépen leesett a hó, itt új év köszöntésileg. Megnézem, milyen a talaj. 1-2 fok van. Ez talán a egyik legjobb, hogy ne legyen ilyen, mondjuk elkezdett olvadni a hó, lehet, hogy borzasztó saras lesz. Így egy párat kikapok, megnézem, hogy milyen lehet most itt a talaj. Itt van egy-két bonyolult, itt van egy fa, amit ki kell szedni, mert ez szerintem ostorfa, azt pedig nem szeretném, hogyha nagyon elszaporodna. Itt az elmúlt 1-2 évben úgy láttam a levele alapján, hogy szerintem ez ostorfa, úgyhogy szegénynek mennie kell. Ott hátul van 1-2 mirigyes bálványfa, annak is mennie kell. Illetve, hát itt van, szerintem ezt az eperfát, ezt meg fogom hagyni, de valahogy ezt a tőkét majd innen ki kell operálni mellőle. Illetve ez a tőke marad. Ez egy olyan tőke, ami már eleve különálló volt, de finomat terem. És most már elég szép nagy is. Úgyhogy ő marad. Január 3-a van, nézzük egy-két órát talán elszórakozok is. Holnap van február 1-e. Elolvadt ez a nagy hó. Esett az eső. Ki akarom próbálni, hogy milyen most kiszedni. Lehet egy olyan
dzsúvás lesz itt minden, hogy pár szedőtőke után azt mondom, hogy ez egy baromság. De kipróbálom, mert én szeretnék haladni vele. Franc se tudja. Ígértek már egy kisebb havazást, erre nem volt szó. Terveztem a havazás ellenére szőlőt kiszedni, de azt hiszem ezt ma ki kell hagyjam. Itt nem lehet látni, hogy mit csinálsz. De a tyúkudvarban sem túl nagy a lelkesedés. Egy csajszi van kint, többiekben kuksolnak. Összehívták ott benne. Ott van benne az operatív törzs és a megfigyelő. Ketten vannak. Ketten vannak őrségben, nézik, hogy mi a teendő. Belül pedig megy a tanácskozás. Azt mondják, hogy ki nem tesszük a lábunkat ilyen időben. Hülyék vagytok. Na, elállt a havazás. Az operatív törzs úgy döntött, hogy kijönnek, főleg azért, mert a tavalyi diót megtörtem és kiszórtam nekik. Úgyhogy én sem bírok magam, legalább egy órát szedek ki. Már csak azért is kíváncsi vagyok, hogy milyen halmazállapotú a talaj, meg hogy tudom így csinálni. Az is kíváncsivá tesz. Nem lehet engem, nem lehet velem szórakozni, csinálni kell. Február 7-e van. Most itt tartunk, volt ugye egy hatásszünet, amikor akkora havazás volt. A napján 30 tőkét szedek ki. Szerintem van még egy jó 15 nap. 2 hét. Mondjuk ott hátul van egy olyan rész, ahol már eléggé kipusztultak. Ott kevesen van. Brigádnak mi a véleménye? Jó napot! Jó napot kívánok! Arról szeretném megkérdezni a jelenlévő társaságot, hogy miért bántják azt a hátsó szegény kis állatkát. Mindenki. Te voltál? Nézd, most is. Szegény ütött, kopott. Mi fej? Vamos detonar essa porra! Porra! Mondom, mit hallok, milyen gépet hallok. Hát a szomszéd szedik ki az őszszőlőjét, ők újra telepítik, tehát ők beültetik szőlőre, csak nálunk is már, hát velünk egyidősek, szerintem ők nagyon rosszak már. Meg ez
ez a művelés, ők se szeretik. A támrendszer mellé fognak ültetni újabb szőlőt. Hát így egy kicsit egyszerűbb kiszedni. Ezt a rét szedik ki. Az én eredeti területem, amit én csinálok, annak a milyen egy nyolcada. Hát ezt egy nap alatt kiszedik. Na mi van, Fifike? Egérre vadászol, Fifike? Ott van ebben a halomban valami egér, mi? Ia, Fifi, ia. Júj, de meleg a bundád, de finom a nap, mi? Na, lassan ideérek a... Hát ez egy elhagyott telek, de már mondhatni erdőcske. Tehát belőle fácának minden van itt benne. És ugye elhanyagolt volt a terület, úgyhogy lopakodott már ide az erdő. Rózsa. De nem tudom hány millió per fát kiszedtem már, de egy-kettőt meghagyok. És itt ez bizony egy nagyobb gond. Ez még nem is annyira, de már ezt is kiszedni egy küzdelem lesz. Erre itt a gyökereket nagyon durván ki kell szedni. Ez egy mirigyes bálványfa. Ez egy gyomfa. Ez lopakodik be ide. Ennek a gyökerét is nagyon ki kell szedni, mert sarról is visszaszaporodik. Mondjuk, ha már itt egyszer lesz ugye tisztítva a terület, akkor a fűnyíróval sarjakat ki tudom szedni, de hát ez is az. Ime. Ott is van egy. Volt ilyen kísérleti kis kertecske. Nagyon rossz itt a talaj, ezt próbáltam ki tavaly itt. És az. Ez már egy nagyobb példány, hát őt nem tudom mekkora gödröt kell itt majd ásnom. A legnagyobb példány egyébként ott van az erdőben. Az itt ami szórja a kicsinyeket, de hát ez ami itt a mi területünkön van, ezt ki kell szedni. Ez majd egy szép feladat lesz. Ettől megszabadulni. Ő már szerintem van egy 3-4 éves. Elágazodik, már minden van vele. De őt nem sokára neki látok. Ő lesz az első, aki megmutatja, hogy milyen feladat elé nézünk. Na, utolsó pár nap következik. Szépen süt a nap, de úgy van. Itt ez a sarok van még, ott lenne még egy kicsi. És akkor vége. Lassan be is jelentem a hegybíróságon, vagy mi az Isten az hegyközség, hogy itt ez a szőlő ki van írtva.
Na, a vége felé járok. Ez a kis sarok van már csak. És a mai nagy feladat lesz eme bálványfácskának a kiírtása, mert amint látható, itt a telekhatár. Én itt meghúzom a bálványfáknak a határt. Ott benne lehetsz, barátom, az erdőben, de ide nem jön be. Úgyhogy hiába egy 4 éves lehet ő már. Hát ő neki over van. Nem hagyjuk meg itt. Nem lopakodik ide be. Egyébként szerintem ez a csoport itt, amikor megcsináltam ezt a kis területet, hogy megnézzem milyen rossz, amúgy a talaj, nem kiszedtem egyet, és ezt szerintem a sarhartások. Na így tolja a bálványfa. Hát ott lesz egy gyökérdarab, és ő arról visszatámadott. De majd kiderül mindjárt. Most már tényleg nagyon a vége felé vagyok. Hát itt van két, sőt 3 faj is, talán 4 is, amiket ki kell szedni. Ez például tyúkokkal a háttérben ostorfa, és ez is. De lehet, hogy ez egy szíl. Mind a kettőt ki kell szedni. Mert mind a kettő ugyanolyan agresszív, mint a bálványfa. Nem, a határokon túl jött. Úgyhogy ezt kiaprikálom. Itt nagyon nagy dzsungel volt. Ez egy eper, ezt meghartom. És ebből ilyen bokrot fogok csinálni. Már így is bokorszerűen nő. Hát az egyik írtásnál elnyestem ott alul. És ezért ilyen oldalhajtásokat hozott. Úgyhogy ez ilyen bokorszerűen nő, de én ezt megtartom. De innen mindenki kiköltözik. Itt van még egy eper, lehet, hogy ő is megmarad. Annyi eprünk lesz, ilyen fa eper, hogy megbolondulunk. Meg közben megy a napozgatás, turkálgatás. Sőt, itt megnyitott a tyúkfürdő. Most nincs benne senki. Az előbb ott fetrengtek. Aha. Fetrengtek, meg paroltak nagyon. Látszik is, az van benne egy friss gödör. Jó száraz lehet. Ott fel, na tessék. Ez a... Ott elfekszik, és ott kotorászik. Így szoktak fürdeni. Mindjárt a lábával kotor. Aha. Hogy porzik. Megnyitott a tyúkfürdő. Ő is ott már 4. éves lesz. Az, aki ott van. Tetőcske alatt. Kotorászás. A kis ütött kopott. Hogy összeszedte magát? Rózsika. Rá se lehet ismerni úgy. Megnövesztette a tollát. Én nem látom ezt a logikát. Tél előtt még oké, hogy egy csomó megnövesztették a tollút, de jön a meleg erre, ő fölszedte a tollat. Szanasz szét volt csipkedve. Meg is combosodott. Rózsika meghizlalta magát. Már nagyon fentem a baltát, hogy szegényt ki kell írtsam, hogy a többiek ne bántsák.
Na ő meg a fehér farkú Mariska, ő az utolsó, az állandóan ő az, akire várni kell, hogy este még bemenjen. Tegnap úgy kellett belögdösnöm. Mert ő még kinkotorászik. Már alig lát, de még kinkotorászik. Na, Gizike, veled mi van? Van valami pletyi? Van valami sztorid a tyúkudvarból? Ma elkaptam egy lepkét. Keresek egy gilisztát. Aha, ott van valami. Na, hát erről lecsúsztál, erről a légyről. Nem voltál elég gyors. Itt van az utolsó, a tyúkudvar hatatos szurkolása mellett. Akkor most kiszedem az utolsó darabot. Gyurka segít! Gyurka segít a kiszedésben. Na, holnap egy mágiát rakok. És megreptetem. Íme. A préri. Ez maradt. Ez egy 1000 darab volt kb. Meg ugye ami elő volt. Íme a termés. A tőke termés. Ott is van egy kisebb kupac. Meg ez egyszer már lefogyott a felére, mert a szomszéd vitt teltüzelni, de én újra feltöltöttem. Tehát ez szerintem kétszer ekkora volt a kupac. És akkor a mostani mágiához is koptatunk belőle. Mire ez elfogy innen. Kályhában meg olyan rossz vele tüzelni, alaktalanok. Ez egy bográcsozás startolásához, mert az alá sem jó pakolni. Oda is ilyen alaktalan, nem tudod, hogy mekkora, egyébként elég hamar leégne. Nem egy okác. Ezeket a rossz karókat szereti a szomszéd igazából használni a saját kályhás fűtéséhez. Szőlőkiszedés, veszteséglista. Kezdjük. Hú, nem tudom hány darabot.
használtam el. Mondjuk ez azért praktikus, mert a telefonomat tudom használni. Új lenyomatolvasó, bizbaszmatatói. A melós, kantáros gatya. Itt ez bizonyosok hajógatástól. Azt mondta, hogy ő elfáradt. Ez ma így fogta magát, és leesett rólam. Varrás igény. Nem is a varrás engedett el, hanem a gumi. Na, aztán itt vannak még az ásók. Például ez. Hát ez így megadta magát, ez teljes kuka. Aztán jött ez a szereplő, akár a nyele, már elkezdtem kibontani a nyelét, tehát a nyele, az megadta magát. Ez egyik tőke kifordításánál. És kaptam apámtól ilyen típusú ásót, 2. Ezzel estem neki, amikor a nyél kiszabadult, hát most már ez is ilyen. Úgyhogy ez a tőke elfogyasztott tulajdonképpen 2 ásót teljesen tönkretett, tehát ez már használhatatlan, hát ez is eltört így. Nyélből azt hiszem 3 ásónyél ment tönkre, mondjuk az egyik az olyan volt, hogy amit ezt kaptam, ez már rég nem volt használva, és az nagyon ki volt száradva, tehát párat ástam bele és kitört. Kaponyél, hát kaponyélből szerintem abból is, hogy 3 tört el, de az is olyan volt, hogy 1 vagy 2 már nagyon rég volt használva, úgyhogy azok is már nagyon el voltak száradva, és az is megdöglött. Úgyhogy a szerszámot is fogyasztotta ám az ültetvénykivágás. Na, a végzés utáni első nap én most rakok itt egy mágiát. Egy adag szőlőtőkét párologtatunk, itt már alapanyagban, ezt már nem is vittem oda a nagy kupachoz. Ide teszek egy tüzet. Itt nem károsít semmit, mert csak pusztaság van. Aztán majd szétdolgozom. Úgyis beborítom tyúkalommal. Nincsen közel fa, semmi, nincs ajnövényzet. Itt tökéletes lesz.
Educação subir lampião. Educação subir lampião. Educação subir lampião. Educação subir lampião.